Nos, március van, késésnapló, jobb felvezetés ötletem nincs, szóval vágjunk is bele. Nos, április van, mindjárt itt vannak a választások, a kelebiait nem fogják tudni addig átadni, és itt vagyunk a márciusi statisztikával. Szóval, Szentmártonkáta és Kőbánya felső között az állomáson összesen álltunk 4 percet, ez egy 0,19-es átlagot hozott, ennek a vége 23 perc lett, ami egy 1,1-es átlagot hozott. Kőbánya felsőről Szentmártonkáta felé az állomáson 28 percet álltunk, aminek az átlaga 1,3, a vége ennek 44 perc lett, egy 2,1-es átlaggal. Így összesen a vége 67 perc lett, ami egy 3,2-es átlagot hozott. És igen, 1 perc hiány meg lett döntve a decemberi rekord. Azaz most már 67 perc a legalacsonyabb késés, amit tapasztaltam. És igen, mivel nem gyűlt ki a 100 perc, ezért 1260 forintot kellene visszafizetni a MÁV-nak akkor, hogyha menetjeggyel utaznék. És igen, most jött el az a pillanat, hogy az eddigi összes túllépte a 4 számjegyű kategóriát. Immár 1048 percet késtem, ami 17 óra 28 percnek felel meg. Szóval, mi a helyzet a többi videóval? Lényegében bejelentettem egy helyreigazító videót még valamikor, nem tudom, január-februárban. Most már fingom sincs, mert összefolytak nagyon a napok, mert ugyebár időm az nem sok van videóvágásra, de most eljutottam odáig, hogy felvegyem az anyagot április 2-án. Szóval az is előbb-utóbb el fog készülni, de ahhoz össze kell írnom azt, hogy mégis mi volt. Mert úgy istenesen 3 kritikus hiba volt, amit én is láttam. Az egyik a Fecske BHV, a másik az a V43-as bemutató, és a harmadik, ami kevésbé fatális, annál inkább a lustaságomat bizonyítja, az, hogy a decemberi késésnapló eléggé hanyag minőségű lett. Szóval ez is egyelőre most jegelve van, amíg kiötletelem azt, hogy mégis mit mondjak a szövegbe. Azon túl talán még egy pár felújító videót is csinálhatnék, mert régebben volt 2 olyan videó, ami nem túlságosan jól sikerült másik csatornán, és mindkettő a Stadler járművekről szólt, egyik a Flirt, a másik pedig a KISZ motorvonatokról, és azok is eléggé összecsapott minőségben készültek el. Úgyhogy ahelyett, hogy szerintem pofáznék, ahelyett dolgozhatnék is ezeken. Úgyhogy, ja, én itt el is köszönnék. Majd találkozunk április végén, vagy május elején az áprilisi késésnaplóval. Feltéve, hogyha nem találok ki valami ötletet időközben. Nos, addig is sziasztok!